Jó estét kívánok! Ez a Művész Bejáró Békés megye kulturális magazinja. Gyula városa évek óta kiemelkedő mind a megye, mind az ország kulturális életében. Mai adásunkban bemutatjuk, hogyan élték meg a 2020-as évet a város legnagyobb kulturális intézményei. Most az Erkel Ferenc Kulturális Központ és Múzeum ügyvezető igazgatójával, Fekete Dombi Ildikóval beszélgetek. Üdvözlöm! Üdvözlöm, jó estét kívánok, szeretettel köszöntöm a televízió nézőit. Elég sok fordulatot hozott 2020, tavasszal és ősszel is be kellett zárni a kiállítótereket, a nyári szezon ugyanakkor viszonylag zavartalanul folyhatott. Hogyan élték meg ezt a sok változást? Ilyen év, azt hiszem, hogy a pályafutásom alatt se volt, ahol ilyen nehéz helyzetben kellett volna dolgozni, és hát az elmúlt 5 évben töltöttem a kiállítóterek vezetőjeként Gyulán nagyon sok szép hónapot, éveket, és hát az idei az rendkívül furcsa év volt. Ugye nálunk a január-február az csendes, ott a Valentin nap környékén szoktunk szerelmesek hetét szervezni, és aztán ahogy jön a tavasz, elindulnak a látogatók, sok-sok turista érkezik a városba, és hát egyre nagyobb az érdeklődés irántunk. Jönnek az osztálykirándulások, és hát májusra tele lesz minden kiállítóhelynek a naptára, sok-sok iskolás csoport jelentkezik be, rengeteg múzeumpedagógiai foglalkozást tartunk, és hát itt ugye március közepén be kellett zárnunk, és az a gyereksereg, aki birtokba szokott bennünket venni, az elmaradt, elmaradtak a hosszú hétvégék, az ünnepek, a jelentős rendezvények, amelyek szintén vendégeket hoznak a városba, látogatókat a kiállítótérbe, úgyhogy nagyon-nagyon nehéz évkezdésünk volt, és az is örömet jelentett már, amikor a Gyulai várat, mint szabadtéri kiállítóteret tudtuk megnyitni, úgyhogy bizonyos helyek bejárhatóak voltak. Ott is szerveztünk mi speciális programokat, hiszen a tárlatvezetések elmaradtak, csak az ablakon keresztül tudtak a vendégek betekinteni a kiállítótérbe, de az udvaron mindig tartottunk valamilyen kis érdekes előadást, amivel egy kicsit élményszerűbbé tudtuk tenni a látogatást, és hát június közepe volt az, amikor újra elindulhattunk. Speciális volt minden, mert azért a védekezésre már ugye odafigyeltünk akkor, amikor a várat kinyitottuk, utána a teljes nyári szezon alatt ez rendkívül fontos feladat volt. Nagy örömünkre a látogatók július 1-től egészen augusztus végéig igen szép számmal érkeztek el hozzánk. Az augusztus az különösen kiemelkedő volt. Annak ellenére, hogy nagy rendezvények nem voltak a létszámkorlátozások miatt, de mi törekedtünk arra, hogy olyan kisebb programokat szervezünk, amelyek érdekesek lehetnek. Ugye itt is azért volt változás, hiszen azokat a foglalkozásokat, amelyek vírusveszély szempontjából esetleg bármi problémát hozhattak volna, azokat megszüntettük, ugye a beöltözős múzeumpedagógiai foglalkozások elmaradtak, és hát inkább olyan kisebb előadásokat tartottunk, amiben újdonságokat mesélhettünk az ideérkezőknek. Nagy élmény volt az, hogy a látogatók mindezt pozitívan fogadták, senki nem reklamált, senki nem panaszkodott, hanem az új helyzethez alkalmazkodva tekintette meg a kiállítótereket, és hát a programokra is volt érdeklődés. Ugye elmaradt a múzeumok éjszakája, talán emlékeznek, az nagyon népszerű programsorozat Magyarországon, valamennyi múzeum szervez ilyenkor koncerteket, speciális tárlatvezetéseket és egyéb foglalkozásokat. Na most ugye országosan ez online formában valósult meg, mi egy kicsit rövidített
tettebb programmal múzeumi estéket hirdettünk, amiben egyik legfontosabb szereplő volt ugye a Gyulai Vár és az Almási Kastély, de a többi kiállítótérbe is ellátogathattak, és ez nagy érdeklődéssel valósult meg, és az első az ugye a múzeumok éjszakájára esett, de mi döntöttünk, hogy miután a turisták itt vannak a városban, és hát nagy rendezvények nincsenek, úgyhogy mi szerveztünk múzeumok estéjét néhány héttel később. Ahogy ön is említette, a nagy rendezvények ugye elmaradtak, de mégis az előző évekhez képest történt érdemi változás a látogatók számát tekintve? Ugye nyáron gyakorlatilag üzemelhettek folyamatosan. Nem igazán. A júliushoz közel hasonló volt. Szerintem voltak olyan esetleg betegséggel küszködők, idősebb emberek, akik nem indultak el, viszont az augusztus az már a tavalyi évet is felülmúlta. A vár szomszédságában az Almási Kastély fogadja a látogatókat. Itt milyen újításokat hoztak ebben az évben? Itt is törekedtünk új programok elindítására. Rendkívül nagy népszerűségnek örvendett a gyertyafényes tárlatvezetés, amelyre csoportos vezetéseket indítottunk. A történész kollégáink valami kicsit könnyedebb témában felkészültek, és a gyertyafényes tárlatvezetést követően kisebb előadásokat tartottak, többek között a szerencsejátékokról, Habsburg családról, öltözködési kultúráról. És hát Gyula ugye a gasztronómia terén is híres, ugye hungarikumként itt van a gyulai kolbász, pálinkánk is igen neves, és a vezetést követően a kastély kávézójában egy kis gasztronómiai különlegességet kínáltunk a vendégeknek, fogyaszthattak házi süteményt, gyulai kolbászt, és hát ehhez ki mit szeretett, vagy házi szörpöt, vagy pálinkát és kézműves sört fogyaszthatott. Az volt számunkra érdekes, hogy az elején nehezen indultak el ezek a tárlatok, de a nyár közepén volt olyan, hogy napokkal előtte már nem lehetett regisztrálni, mert betöltötték a férőhelyeket. Tavasszal a legtöbb múzeum átállt a digitális vagy virtuális kiállítások szervezésére, így önök is. Milyen eredménnyel működtek ezek, milyen tapasztalatokat vontak le? Nagyon népszerű volt az elején, hiszen azért egy kicsit mindenki sokként élt meg az, hogy a négy fal között ugye kicsit bezárva kell a mindennapjait élni, akkor a gyerekek is eljártak iskolába, tehát talán több idő maradt arra, hogy ők is esetleg virtuálisan nézzenek meg kiállítótereket. Szép számmal tekintették meg az Almási Kastély online tárlatvezetését, ugyanezt mondhatjuk el az Erkel Ferenc Emlékház tárlatvezetésére. De nem csak az online térben, más formában is igyekeztünk a vendégeknek, az érdeklődőknek programot kínálni. Ilikné Kukla Ildikó múzeumpedagógus kolléganő online múzeumfoglalkozást is tartott, ami hasonlóan kedvelt volt. Hogyan töltik most a mindennapjaikat? Van most aktív online tárlatuk, ami megtekinthető? Igen, persze, hiszen ezek elérhetőek, de egy picit most más irányba mozdultunk, mert azt tapasztaltuk, hogy az online terület az most már mintha egy kicsit terítődött volna, hiszen majdnem minden múzeum próbál valamilyen kínálatot biztosítani, és ugyan mi is a digitális térben mozgunk, de most az volt a legfontosabb számunkra, hogy valami újat kínáljunk, illetve azokat a városlakókat, akik tulajdonképpen a munkát követően nem hagyhatják el a várost, hiszen ugye a vírus védelem miatt speciális rendelkezések vannak, szálláshelyek nincsenek nyitva, azok talán sétálnak, sőt a gyerekeiknek is szeretnének valami kicsit újabb dolgot megmutatni, így a kastély környékén terveztünk karácsonyi hangulatot. Egyrészt a kastély ablakaiban, mint az adventi naptár
van minden nap felgyullad egy gyertya. Ugye most a 15. napon tartunk, ma a 15-ös szám körül gyulladnak fel a fények, illetve világítjuk be a 15. ablakot. De van egy nagyon kedvező adottsága a kiállított térnek. A téri kertben van módunk vetítésre, és karácsonyi animációs filmet láthatnak az ideérkezők. Nagyon izgalmas ilyen méretben, majdnem akkora, mint egy mozivászon ez a ablak, és hát itt egy karácsonyi animációs film egészen speciális hangulatot kínál hozzáillő zenével, és hát fotópontot is kialakítottunk, mégpedig egy kandalló, egy fenyő és a karosszék várja azokat, akik eljönnek ide a kastély elé. Volt egy tervünk, ugye mindig adventkor különleges programmal készülünk, és hát az idén a diótörő körül forgott volna a világ. Sajnos ebből csak a két diótörő figura maradt, egyik a bár Kerecsényi kapujánál fogadja az arra sétálókat, a másik itt a kastély előtt. Ez is egy különleges lehetőség, hiszen ennek kapcsán el lehet mesélni a történetet, illetve hát ugyan nem nálunk, de hát a diótörő balettből fantasztikus részletek vannak. Tehát ha egy szülő egy kicsit a karácsonyra szeretné hangolni a gyermekeit, akkor szerintem ez egy optimális lehetőség. Amit még elmondanék, hogy fontos ez a város lakóinak is, ugyanis ugye esténként rendszeresen eljövök megnézni, hogy akkor biztos, hogy minden rendben van-e. És volt olyan alkalom, amikor egy gyulai házaspárból a hölgy oda jött hozzám, és azt mondta, hogy olyan óriási élményük, minden este ide sétálnak, és olyan jó volt látni, hogy mindig gazdagodott a kastély körül a látnivalók sora, és hát még a munkahelyén másnap elmeséli, hogy pontosan mi is történt, és ez számukra egy élmény ebben a vírus helyzetben, és egy pozitív üzenetet hoz, és talán segítünk mindenkinek az ünnepvárás hangulatának kialakításában. Akkor jól értem, hogy ez az időszak arra is jó, hogy egy kicsit bevonzák és megfogják a helyi lakosságot? Igen, ez egy nagyon fontos dolog, ugye 2018-ban az év európai legjobb 40 múzeumába kerültünk, és amikor idejött a bíráló, a svájci múzeológus szakember, akkor ez egy fontos pont volt, hogy egy kiállító hely, egy múzeum hogyan tud integrálódni a helyi társadalomban, milyen háló alakult ki körülötte, mennyire fontos a helyben élőknek. Most ugye csak a helyben élők fele tudunk koncentrálni, úgyhogy szerintem erre nagyobb hangsúlyt kellett, hogy fektessünk, mint bármikor. Ahogyan korábban is említette, január az inkább egy csendesebb időszak szokott lenni így a kiállító terek tekintetében. Hogyan tervezik majd a járvány lecsengése után, vagy hát ha nem is cseng le, de az enyhítést követően az újraindulást és a 2021-es évet? Ugye most egyelőre január 11-éig hosszabbították meg a korlátozásokat, és ugye pont erre az időszakra esik majd esetleg az, hogy újra kinyithatnak. Igen, reméljük, hogy mi hamarabb kinyithatunk, és hát ha ez januárban lesz, ugyan január az nem egy főszezon, és nem sokan szoktak utazni, de ha lesz lehetőség, szerintem többen fognak elindulni, mint a korábbi években, hiszen ezt a hosszú heteken át tartó bezártságot, akár ugye az ünnepek, a téli szünet otthon töltését se után biztos, hogy januárban fontos lesz azoknak a kirándulás, akik ezt megengedhetik maguknak. Természetesen készülünk erre az időszakra, abba a pillanatban, hogyha a vírushelyzet megengedi, akkor nyitni tudunk, de az igazi csemegéket, azokat tavaszra tartogatjuk, akkor, amikor elindulnak az osztálykirándulások, mert az Almási kastélyban és a várban is a gyerekeknek szóló tárlatvezetések elindítását tervezzük, és hát mindegyikhez fog csatlakozni egy különleges állatfigura. Ez most még egyelőre titok, én már hallottam róla a kollégáktól, láttam a
az első terveket, úgyhogy a tavasz indítás a gyerekeknek minden kiállítótérben valami újdonságot fog hozni, mármint a várban és a kastélyban mindkét kiállítótérben. Akkor mindenképpen arra készülnek, hogy újra nyithatnak, és már készülnek a jövői programokkal. Így van, természetesen, hát ez nekünk a legfontosabb a látogató, bár igen hasznos munkákat végzünk, hiszen itt a kollégák többsége történész vagy kommunikáció területén végzett szakember, és hát a múzeumi háttér munkánkban, digitalizálásban, vagy éppen a múlt század végén keletkezett levelezési anyag fordításában hasznos munkát végeznek, úgyhogy senki nem unatkozik, de hát vendégek nélkül a kiállítóterek üresek. Ez olyan, mint a színészeknek a közönség hiánya, mi is szenvedünk már ettől, hiszen óriási élmény az, amikor különböző életkorú, különböző érdeklődés emberek érkeznek hozzánk, és ugye itt mindig fontos volt a kastélyban és a várban is az emberekkel való foglalkozás, rendszeresek az ingyenes tárlatvezetések, és hát ez nem csak a látogatóknak élmény, hanem azoknak a kollégáknak is, akik a vendégekkel foglalkoznak. Fekete Domb Ildikónak köszönöm a beszélgetést, és további sikeres munkát kívánok. Köszönöm, és mindenkinek jó egészséget, és remélem, hogy mi hamarabb találkozunk valamelyik kiállítótérben önökkel. Bár tavasszal még kérdéses volt, hogyan tarthatóak meg az előadások, végül sikeres szezont zárt a Gyulai Várszínház. A teátrum 57. évadában 5 saját bemutatót tartottak, de kiemelt szerepet kaptak külhoni magyar társulatok is. A 2020-as évet Elek Tibor, a Gyulai Várszínház igazgatója értékeli. Üdvözlöm és köszönöm, hogy elfogadta a felkérésünket. Én is üdvözlöm és köszöntöm a televízió nézőit is. Kezdjük azzal, hogy idén egy kicsit megcsúszva később indultak az előadások. Az eredeti tervekhez képest mennyi átszervezést igényelt az évad összeállítása? Hát nagyon sokat, erről már többször beszéltünk, hogy többféle tervet kellett eleve készíteni. Próbáltunk különböző variációkat készíteni a különböző helyzetekre, és ennek köszönhető volt az, hogy mivel számtalan programtervünk volt, a különböző egészségügyi szabályozásokhoz alkalmazkodó, így amikor megnyílt a lehetőség az előadások megtartására, akkor azonnal meg tudtuk hirdetni a programot. A 2020 a nemzeti összetartozás éve, ez milyen szerepet játszott az évad programját illetően? Kiemelt szerepet tulajdonítottunk ennek, bocsánat, mivel ugye a Trianonnal kapcsolatban is szerveztünk 4 előadást, volt, ami kifejezetten a trianoni békediktátum következményeire emlékeztette a nézőket, és egyébként is 17-18 határon túli társadalmat hívtunk meg, amelyek közül 4-ről le kellett mondani nyár közben, ugye az újabb szabályozások határátlépési szigorítások következtében, de még így is volt 14 határon túli előadásunk, ugye eleve az Erdélyi héten szerepeltek többen erdélyi társulatok, mindennap más-más társulat, összesen 8 produkció, és egyébként az évad során is minden magyar nyelvterületről volt előadásunk. Több színház tekintetében szerencsésnek mondható a Gyulai Várszínház, hiszen egy-egy évada a nyári szezonra tevődik, a korlátozások pedig ezt az időszakot kevésbé érintették. Ön hogyan értékeli az elmúlt évet? Így van, valóban szerencsések vagyunk ebből a szempontból, hogy tavasszal, tavaszi kamaratelmi évadunknak csak 2 hónapja maradt el, ugye a márciusi-áprilisi programok, most évvégén pedig a novemberi-decemberi programjaink, de egyébként a tavaszi és az őszi programjaink egy részét is meg tudtuk tenni, a nyári pedig teljes mértékig, kivéve, ahogy említettem, azt a 4 határon túli előadást, de még így is volt bőven 43-44 előadásunk volt, összesítve 7 bemutató, nem is csak az 5 saját, illetve koprodukciós bemutató, de az erdélyi héten volt 2 olyan előadásunk,
amit itt láthatott először a közönség, mivel korábban nem tudták bemutatni, sőt, még próbálni se tudtak. Nálunk készült el éppen az egyik Trianonra emlékeztető előadás, Szilágyi Enikőnek az Ez már feltámadás, Szőcs Géza szerkesztette előadása, amit egyébként most az elmúlt hétvégén szombaton este tettünk közzé az előadás felvételét mindenki számára ingyenesen, 4 órán keresztül lehetett megnézni. Tehát, és még volt a Baltis Attila műveiből is Bogdán Zsoltnak egy remek előadása, tehát ezzel együtt 7 bemutatónk volt, azt mondhatom, ami kiugró a Vászínház történetében is, meg egyébként is a szabadtéri színházak között, és a bemutatóink mindegyike nagy sikerrel zajlott. Volt olyan, ami 2 is, aminek a főpróbáját már meg kellett nyitni a közönség számára. Ilyen volt a márai napokon a Kassai Polgárok, illetve az Erdély héten a Liski András műve, a Pornó feleségem története című darab, ezt a kameratermünkben mutattuk be, de ennek a főpróbáját is már láthatta a közönség, mert már korábban elfogytak a bemutatóra a jegyek. És hát a hét bemutató, ugye nekünk nagyon fontos, vagy az én színházigazgatói szemléletemben és tevékenységemben kiemelt szerepet kapnak a bemutatók. Mindig a nyári évadban, ezen kívül ugye a hagyományos Shakespeare Fesztivál, amiből idén sajnos nem sikerült az eredeti tervet megvalósítani, így csak egy Shakespeare hétvége volt az évad kezdetén, és egy Hamlet bemutató az évad legvégén, augusztus 29-én a Nagyváradi Szigligeti Színházzal közösen, de ez is nagyon nagy szakmai sikert is aratott. Tehát a bemutatók mellett ugye a Shakespeare Fesztivál, ami fontos nekünk, az Erdélyi Hét, és az utóbbi években, ugye már 3. éve egy-egy nemzeti klasszikus írónkra, dámaírónkra emlékeztetünk 2-3 napos programsorozattal, idén Márai Sándor napokat tartottunk augusztus közepén, aminek a keretében 3 napon keresztül napi 2 előadással idéztük meg az író életművét, nem is csak a drámaíróit, hanem az egészet, mert például a nyitánya a Márai napoknak, az az előadás volt, a Szakmár Német Északi Színház Haragdjai Társulata adott elő egy versekből, prózákból, napló részletekből egy összeállítást, és ezt most ezen a hétvégén szombaton tesszük közzé, ismét a Facebook, illetve a YouTube segítségével, a Facebook oldalunkon és a honlapunk közöljük azt a linket, ahol szombat este meg lehet nézni újra ezt az előadást, ami a Márai Sándor napok nyitánya volt. És hát ezeken kívül pedig számtalan előadásunk volt még rendkívül színes műfai palettával, musicalek, rock opera, Zenta 1697, a Hair musical, operánk is volt, egy meglepetés, ugye a Magyar Állami Operának a Carmen előadása, történelmi darabok, jazz fesztivál, világzenei, népzenei fesztivál, és hát nagyon nagy volt az érdeklődés szerencsére. A közönség szinte az első előadástól, a megnyitó előadástól kezdve végig nagy érdeklődéssel fogadta az előadásainkat, a visszajelzések mind a közönség, mind a szakma részéről nagyon pozitívak voltak, nagyon sok helyen, országos lapokban, heti napi lapokban, internetes portálokon írtak az előadásainkról, úgyhogy ezek miatt is én nagyon eredményesnek látom ezt az évadot, minden korábbi nehézség vagy a közben felmerülő akadályok ellenére. Ahogyan ön is említette, nagyon színes és gazdag program volt az idei. Milyen reményeket fűz a következő évadhoz? Zajlanak már az előkészületek? Természetesen zajlanak. Már a nyáron megkezdtünk bizonyos tárgyalásokat, és hát ez az őszi időszak, ugyan most ugye le kellett állni az előadásokkal, de az előkészítésre alkalmas a szervezésre és a tervezésre. Ami nagyon akadályozza ezt, az az, hogy a partnerek, a potenciális színházi partnerek, akikkel közös bemutatókat rendeznénk jövőre, vagy akik vendégelőadásokkal jönnének, nem tudják, hogy mikor tudják egyáltalán elkezdeni az évadjukat.
jövő év elején, és hogyan pótolják a kimaradt előadásokat, hogy nyáron fognak-e játszani, meddig játszanak, tudnak-e vállalni előadásokat. Tehát most ebben a helyzetben ez a legnagyobb akadálya annak, hogy igazán tudjunk előrelépni, de a tervek megvannak, a tárgyalások folynak, jövőre is lesz Shakespeare Fesztivál, Erdélyi Hét, és augusztus közepén 3 napos Szabó Magda napokat tartunk, Szabó Magda életművét fogjuk a figyelem középpontjába állítani, terveim szerint 6 előadással. Igazgató úr, köszönöm a beszélgetést, és további sikereket kívánok. Én is köszönöm szépen a lehetőséget, és hasonlókat kívánok a televízió minden munkatársának és a nézőinek is, akik remélhetőleg a Gyulai Vászínház nézői is. Áldott karácsony, boldog új évet mindenkinek! Ez volt a Művész Bejáró. Ha szeretnék megtekinteni további műsorainkat, látogassák meg a behír.hu oldalunkat. Egy hét múlva újabb kulturális hírekkel jelentkezünk. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!